Előre bocsájtanám, hogy a mostani játék témáját tekintve alapvetően kiesik a komfortzónámból, hiszen én alapvetően a vonatokat szeretem, itt pedig az autók lesznek a főszerepben. Amiatt azonban, mert egy nagyon szépen kidolgozott, jól játszható, illetve igazi klasszikus hangulattal bíró játékról van szó, mégis megkedveltem ezt a gémet, és úgy gondoltam, hogy most akkor be is mutatom nektek. Üdvözlet mindenkinek, ez a téli szünet előtti utolsó szerdai szimulációk, a mai játékunk pedig nem lesz más, mint a Car Manufacturer Tycoon. Ahogyan a neve is mutatja, a feladatunk egy autógyár építése lesz, ahol a tervezéstől kezdve az alkatrészek beszerzésén át a marketingig, a termelés és értékesítés minden szegmensére kell gondolnunk. Mindezt hangulatos, igazi 19. századi környezetben, az autó, pontosabban az automobil gyártás hőskorában kezdjük, és a játék során fejlesztjük ki majd az egyre modernebb járgányokat. A 2024. augusztusában megjelent Car Manufacturer Tycoon-t pedig a gazdasági szimulációk kedvelői is nagyon szeretik, hiszen a Steamen most az értékelése 81%-os, amellyel már a nagyon pozitív kategóriában található. Tartsatok velem, és nézzük, hogyan tudunk felépíteni egy jól prosperáló autógyárat. Ami pedig egy nagyon nagy előnye ennek a játéknak, hogy ugyan kísérleti fázisban, de magyarul is elérhető, meg egyébként még legalább vagy 20 nyelven. A fordítás azért néha persze megbicsaklik, hiszen ez az ingyenes játék a szabad játékot fogja jelenteni, vagyis a free play-t. Mi ezzel fogunk kezdeni, jó az oktatóanyaga és a játéknak, de miután ezt már végigjátszottam, erre már nem lesz szükség, úgyhogy kezdhetjük is rögtön ezzel a free play-jel. Választani lehet egy várost. Itt ugye elsősorban a klasszikus autógyártásnak a helyszíneit láthatjuk, tehát tulajdonképpen igazából ez közepes méretű Cleveland kihívásokkal teli, talán nem azzal kezdeném, de mondjuk ez a Detroit, ez jó lesz. Közepes teret és egy telket biztosít a terjeszkedés, ez tökéletes az autótörténet iránt érdeklődők számára. Mi a helyzet? Kompakt teret kínál bővítés nélkül, kihívást jelent. Akkor szerintem maradjunk itt a Detroitnál, jó? Választunk egy cégnevet. Nem gondoltam volna, hogy én valaha autós játékkal fogok játszani, az Andrews Car-t akartam. Így ez még elférne. Akkor Andrew Car lesz a cégnek a neve. És a logó pedig... Keressünk egy vonatot? Nem, szerintem jó lesz ez a logó. Szint azt nem tudom, hogy tudunk-e választani. Itt egyelőre az 1885-ös év a legelső időszak, ahonnét tudunk kezdeni. Szerintem ez teljesen jó is lesz. Csődbe tudunk menni, illetve a technológia fát sem fogom feloldani. Szerintem ezek a kereskedelmi megbízások, véletlen találkozások majd a későbbiekben fognak kijönni, mert hogy ez a játék amúgy még Early Access-ben van, tehát valószínűleg, hogy majd ezek fokozatosan fognak kijönni, de én úgy tapasztaltam, hogy már így is eléggé jól lehet vele játszani, úgyhogy akkor gyerünk, hozzunk létre egy új pályát, illetve egy új játékot. Nézzük akkor először a menürendszert, itt található a gyár, illetve itt találhatóak a különböző munkások, de nem így fogunk tudni építkezni, hanem majd a szerkesztővel. Itt rengeteg fajta épület lesz, először csak az alapépületeket lehet lerakni, és utána majd fokozatosan a technológiai fejlesztéseknek köszönhetően tudunk új épületeket kifejleszteni. Itt találhatóak a különböző termékek, ezeket majd ki kell fejleszteni, illetve itt található a technológiai fa, ez majd a későbbiekben lesz fontos, amikor is már majd lesz elég pénzünk,
Mert hogy a kutatásokhoz elsősorban pénz kell, viszont minden játékos egy új ingyenes tervrajzzal indul, és nekem most feltett szándékom, hogy mindennek magyar nevet adok. Ez a szegény autó inkább úgy néz ki, mint valami talicska, úgyhogy akkor legyen csak az a neve, hogy Taliga, ugyan a luxus kategóriát képviseli, jelen pillanatban az autógyártás hőskorában ez még el fog menni, de a későbbiekben majd egyre újabb járgányokat lehet értékesíteni, és egy idő múlva ez a szegény Taliga, ami inkább egy biciklinek a felturbózott változata, majd elavultá fog válni. Most viszont egyelőre még jó lesz nekünk, itt található az autóterv kutatás, ehhez viszont kutató laboratórium kell, hogy ezeket majd ki tudjuk fejleszteni, és összesen ennyi fajta autómodell található a játékban, ez a játék leírása szerint 60 darab, és 23 korszakon ívelnek át ezek az autótípusok, úgyhogy azt lehet mondani, hogy ez egy igazán bőséges kínálat, és ne felejtsük el, hogy ez még csak az Early Access változat. Itt található a gazdaság, a szokásos módon, a bevétel, nyereség, illetve a költségek, erre majd a későbbiekben lesz érdekes ránézni. Kezdjünk is akkor neki az építkezésnek. Itt a gyárfelület, de nem itt fogunk tudni építkezni, hanem a szerkesztő felületen. Az első dolgunk az lesz, hogy kijelölünk egy épületet. Na most ekkora rendelkezésre álló területünk, de a későbbiekben majd ezeket meg lehet venni, viszont igen borsos áron $50,000 fog kerülni, ami azt jelenti, hogy jó sok ilyen taligát kell eladnunk, illetve majd ezeknek a fejlettebb változatát, hogy ki tudjuk terjeszteni a felhatóságunkat, viszont mindezt kétszer is meg tudjuk tenni, tehát ez azt fogja jelenteni, hogy azért eléggé sokáig tudunk majd ezzel építkezni. Minden esetre akkor létrehozok először egy ilyen közepes méretű épületet, egy 20x20-asat, ehhez kelleni fog egy ajtó, illetve mivel ez lesz, ahol a tényleges gyártás fog folyni, ezért ide fog kelleni majd egy kapu is, itt fognak tudni majd kigurulni a járgányok. A játék nagyon egyszerűen működik ebből a szempontból, de azért van egy-két dolog, amire nem árt odafigyelni, máskülönben azon fogod kapni magad, hogy még fél óra után se tudod elkezdeni a gyártást. Én is elkövettem az elején ezt a hibát, úgyhogy úgy gondoltam, hogy jobb, hogyha mindenkivel megosztom, hogy mi az, amire számíthat, de nem para, bele lehet jönni, csak van egy, mondjuk így, hogy sajátos logikája az egésznek. Tehát az egy nagyon jó dolog, hogy itt végig pörgetjük az összes lehetőséget, akkor azt fogjuk látni, hogy eléggé kevés épület, illetve berendezési tárgy az, ami elérhető. Ezeket gyakorlatilag mind meg kell építenünk most a kezdeti szakaszban. Nézzük először a gyártást, vagy ahogyan mondja, az összeállítást. Mondom, nem tökéletes a játéknak a fordítása, de úgy gondoltam, hogy ez már elmegy annyira, hogy magyar nyelven mutassam meg. Igazából angol nyelven sem túlságosan bonyolult, mert a fejlesztő az lengyel volt, tehát aki a lengyel nyelvet érti, ott találja meg az eredeti megnevezéseket, de jó lesz ez nekünk teljesen magyarul, illetve angolul is. Ebből a szempontból csak azt vettem észre, hogyha nem született angol anyanyelvű a fejlesztő, akkor némiképpen egyszerűbbek, és számunkra is jobban megérthetőek a kifejezések angolul, mint például az olyan játékok esetében, ahol angol anyanyelvű a fejlesztő, ott némiképpen bonyolultabb szokott lenni az angol megnevezés is, illetve némiképpen bonyolultabbak a leírások is. Legalábbis ez nekem a tapasztalatom. Nos, akkor építsünk egy szerelőállomást, ez mindenképpen kelleni fog ahhoz, hogy le tudjuk gyártani a kocsikat, összekötjük
ezzel a szállítószalaggal. Mindig jelzi, hogy mi a probléma, most jelenleg az a probléma, hogy az autó tervrajza nincsen kiválasztva. Ezt nem is a szerkesztő felületen fogom tudni megtenni, hanem a gyár felületen, de ehhez nyilvánvalóan kellenek majd alkatrészek, illetve emberek is. Az alkatrészeket, azokat ide a tárolási zónába fogják ők bevinni. Igazából elég lesz ekkora nagy tárolási zónát építeni, mert elég nekünk 2 darab tároló raklap, ugye ez még egy egyszerűbb modell lesz, hogy össze tudjuk szerelni ezt a taligát. A későbbiekben pedig majd lehet ezeket a szállító szalagokat egymás mögé is kapcsolni, amellyel sokkal gyorsabb termelést, illetve gyártást teszünk lehetővé. Nézzük akkor ezek után az autónak a tervrajzát, ezt itt a gyárnál tudjuk kiválasztani, egyetlen egy tervrajzunk van, nincsen még minden szükséges erőforrás megrendelve, ide kattintunk, itt ezt megrendeljük, rendelés leadása, és valamikor újra oda kell kattintani a rendelés megerősítéséhez, másképpen nem fogja elfogadni, hogy mi megrendeltük az adott alkatrészeket. És akkor jöhetnek az emberek. Egyrésztről szükségünk lesz arra, aki összeszereli a járgányokat, ő lesz egy mechanikus vagy szerelő, rajta nem igazán célszerű spórolni, legalább 2-es szintű legyen, kell nekünk egy szállító, ő fogja a különböző cuccokat majd innét a gyáron kívül behordani, ezekből majd egyre több fog kelleni, itt is legalább egy középkategóriát választok, az értékesítők és a kutatók majd később kellenek, viszont kellenek majd még sofőrök, ebből jelen pillanatban egy nekünk elég lesz, aki a gyárkaputól a parkolóig oda fogja vinni az autót. És akkor kell nekünk még egy parkoló is, a parkoló az itt található, ide lerakjuk a parkoló zónát, ez inkább hosszabb legyen, mint kisebb, X-el tudjuk forgatni különböző objektumokat, és ide le lehet rakni, tényleg minimális költségek árán, és amennyiben erre szükség van, akkor ezt még itt bővíteni is lehet. Egyelőre 5 hellyel el fogjuk tudni indítani a termelést, minden készen áll, feloldom a pauzálást, illetve ugye még egy dolgot kell megtenni, mégpedig az, hogy jó lenne ezeket az autókat értékesíteni is, hiszen ebből fogunk élni. Tehát akkor fölhúzok ide egy másik típusú épületet, mindjárt meg fognak érkezni a munkások, és amíg ők megérkeznek, addig megoldjuk az értékesítést is. Ez elég lesz egy ilyen kisebb típusú épület, különböző típusú ajtók vannak, szerintem a későbbiekben majd még ez változni fog. Itt található az értékesítési zóna, ezt ráhúzzuk, lesz egy értékesítési pult, illetve lesz egy eladóhely, ahol ki fogják tudni állítani a járgányt. Én ilyenkor mindenképpen szeretem pörgetni a játékot, és várni, hogy legalább az első automobil elkészüljön. Ugye ez időbe kerül, amíg itt mindent be fognak hordani, és el tudják kezdeni a gyártást. Ezen kívül pedig már el lehet kezdeni a következő automobilnak a kutatását. Itt egy harmadik típusú épületet építek, igazából ennek csak esztétikai jelentősége van, semmi egyéb. Ide jöhet egy kutatási zóna, ugyanúgy ilyen zónákat kell lerakni, egy kutatási tervlap, illetve egy kutatópult, valamint most föl fogunk venni egy kutatót, annak érdekében, hogy tudjunk új automobilokat kifejleszteni.
Szerintem nem rohanunk annyira, úgyhogy elég lesz most egy ilyen gyengébb képességű is. Próbáljunk azért valamennyire spórolni ezzel a dologgal. Kiválasztjuk a tervet, mégpedig úgy, hogy átmegyünk a szerkesztőnézetből. Két különböző terv közül lehet választani, vagy ez a Tire 2, vagy valami véletlenszerű autó. Most akkor válasszuk a véletlenszerű autót. Ő már akkor el is kezdi ezt kutatni, ez bele fog kerülni egy időbe, de nyilván több kutató felvételével ezt lehetne gyorsítani. Közben pedig van a technológiai fa, és itt is ki lehet fejleszteni egy-két dolgot. Ez a legelső, a menedzsment, ami növeli a felvehető alkalmazottak maximális létszámát. A későbbiekben majd lehet díszítéseket csinálni, kijelölni alkalmazotti zónát, ahol majd tudnak pihenni. Ezt már most meg is teszem, de majd még 1500 lesz az, hogy egyáltalán egyetlen egy darab széket tudjunk lerakni, illetve majd előbb-utóbb a biztonságra is kell felügyelnünk. Ebből is jó sokféle fejlesztési lehetőség van, és ráadásul ezek 4 csoportra oszlanak: gyártás, kutatás, az alkalmazottak, illetve az értékesítés. Na, gyerekek, most már kezdjétek meg a gyártást, itt az ideje. Be kell ezt nyomni, és akkor innentől kezdve elkezdik szépen nekünk összeszerelni az első taligát. Felveszek közben egy értékesítőt, mert azt még nem vettem föl. Na, ezen nem érdemes spórolni, hiszen nyilván ő fogja majd nekünk hozni a pénzt végső soron. $275 fogjuk eladni, ami azt jelenti, hogy 70%-os árrést alkalmazunk a taligára. Amit tulajdonképpen egy felturbózott bicikli, na jó, elektromos bicikli. És már itt is van az első automobilunk, ide jön a sofőr, és sofőr bácsi ezt szépen a helyére viszi. És innentől kezdve jön a következő, itt pedig már lázasan folynak a tárgyalások, és már meg is vették az első autónkat. Amint pedig kifejlesztik a második autót, ami egy ilyen jó kis fekete színű autó lesz, abban a pillanatban azt is el fogjuk kezdeni gyártani. Ez egy ilyen jó kis klasszikus játék, legalábbis tényleg az autógyártás klasszikus korát, a hőskorát eleveníti meg, legalábbis az elején, és aztán majd a későbbiekben egyre modernebb járgányokat tudunk kifejleszteni. Akár egyébként már egy második szállítószalagot is üzembe helyezhetünk. Általában erről úgy érdemes gondolkodni, hogy minden egyes ilyen összeszerelő állomás az kíván majd egy tároló helyiséget is. X-el tudjuk elforgatni, le is pakolom. És az autó tervrajza még nincsen kiválasztva, de mindjárt ez is meg fog történni. Kell nekünk lerakni megint egy tárolási zónát, és tároló raklapokat is. És amint ez készen lesz, hát még most ott nem tartunk, abban a pillanatban majd tudjuk ezeket is gyártani. Most egyelőre még azt látom, hogy jó lenne, hogyha még több taligát gyártanánk. Egyrésztről itt ugye mindig ki kell választani az autó tervrajzát, most azt mondja, hogy nincsen minden szükséges erőforrás megrendelve, másrésztről pedig itt le kell adni a rendelést, kattintson ide a sorrend leadásához és újra a megerősítéshez, és akkor innentől kezdve már ez is működni fog. Nyilván ehhez még föl kéne venni még egy szállítót, illetve még egy értékesítőt. Most már sokkal bővebb a választék, amik közül lehet választani.
a szállítónál belőjük ezt a középkategóriát, és még egy szerelőt, értékesítőt egyelőre nem kell, mert hogy egy értékesítő csak egyfajta járgányt tud értékesíteni, legalábbis most még az elején. Oké. Ide pedig lehet rendelni alkalmazottakat, itt meg is kezdhetjük a gyártást, és akkor innentől kezdve már kétszeres sebességgel tudjuk nyomatni a taligákat. El is kezdték gyártani, és mindjárt mutatom azt is, hogy hogyan lehet ezeket láncba fűzni, de ehhez ki kell fejleszteni azt a technológiát, amely a szerelősort fogja jelenteni. Ez lehetővé teszi az összeszerelő állomások és szállítószalagok összekapcsolását, hogy úgynevezett összeszerelő vonalakat tudjunk létrehozni. Ennek következtében sokkal gyorsabban tudjuk majd gyártani a különböző autótípusokat. Szerintem sofőrből egyelőre még elég lesz egy, és azt is lehet látni, ahogy egyre följebb megy a taligának a népszerűsége. Most még csak a taligának a népszerűsége, aztán a későbbiekben majd ezek a népszerűségek össze fognak adódni. A bácsi pedig kicsit lassan dolgozik, de már mondjuk 60%-on van, az már nem olyan rossz. Nézzük meg, hogyan lehet ezeket egymás mögé fűzni. Ide be kell építeni egy másik szerelőállomást, és egy ilyen szállítószalagot, és innentől kezdve erről úgy lehet gondolkodni, hogy meg lehet osztani az erőforrásokat, tehát hogyha azt mondom, hogy ezt az állomás 2-t mondjuk így idáig fölviszem, akkor az alvásztól a lökhárítóig mindent meg fognak csinálni. Picit lassítom, a magyarázat miatt ugye azért ez addig leállt a termelés, tehát az alvásztól a lökhárítóig mindent meg fog csinálni az 1-es állomás, és utána a műszerfaltól a kiegészítőig pedig a 2-es állomás, és ezt így tovább lehet láncba fűzni, ugye mondani sem kell, hogy ez hatékonyabb termelést fog lehetővé tenni. És akkor itt megint leadjuk a rendelést, és meg is vagyunk. Azt láttam, hogy amit nem szabad, hogy itt lehozzuk a rendet, akkor nem szabad kiválasztani a modellt, mert hogy ő automatikusan kiválasztja, illetve hogyha kiválasztjuk, akkor oda kell kattintani megint újra a megerősítéshez. Ez nagyjából egy fél órányi melomba került, mire rájöttem, hogy ez így fog működni. Na, és akkor mindjárt működni fog elvileg. Ez a dupla fenekű dolog is. Gyertek ide, szerelő bácsik, és csináljuk a dolgokat. Hol vagytok ti? Egy pár ajtót szerintem még ide be lehet építeni, hogy minél könnyebben át lehessen járni ezt az üzemet. Azt meg tudjuk csinálni, hogy ide rendelünk, igen. Az volt a baj, hogy nem volt bekapcsolva a gyártás. Most akkor ez úgy fog történni, hogy félig összeszerelik, majd utána pedig fogják, és a második részt már majd itt fogják összeszerelni. Ezt egyébként nem lehet eltéveszteni, csak annyit kell csinálni, hogy meg kell osztani, de a játék nem várja el azt, hogy tudjuk, hogy hogyan kell az autót összeszerelni, csak nekünk be kell húzni a megfelelő irányba. Lassan pedig már ez a második is készen lesz. Valószínűleg, hogy majd ezt a másodikat fogjuk itt elkészíteni. Ugye? De így rögtön lehet látni, és ehhez simán szerintem kéne még egy mechanikus, meg még egy szállító, hogy így már gyorsabban fogják tudni összeszerelni ezeket a járgányokat, mert mire a második már egy meghatározott készültségi fokon van, tehát már majdnem készen van, addigra már az elsőt is elkezdik.
és ennek következtében sokkal gyorsabban tudnak dolgozni, aztán a későbbiekben pedig majd ez még fokozható, egyre több ilyen szerelőszalagot lehet összekapcsolni. Ami teljesen jó, hiszen ez lenne a lényege. Ugye Henry Ford is ebből lett piszkosul gazdag, filthy rich, ahogyan mondják, hogy 8-szoros sebességre tudta felgyorsítani a szállítószalaggal a különböző autóknak a gyártását, hát viszont így mindenki csak egy modellt választhatott, az pedig a fekete volt. És a Ford T modell. De így is nagyon jól megélt belőle. Nézem, ahogy szorgosan mennek, mint a hangyák, és ahogyan az egyik elkészült, már jön is a második, és ezt majd a későbbiekben még lehet fokozni. Sikerült felfedezni az új tervrajzot, ez a fekete autó, hát nekem ez eléggé tetszik, bár van egy kicsit halottas kocsi feelingje, de mondjuk akkor legyen ez a fekete lovas. És akkor innentől kezdve megpróbáljuk a fekete lovast is értékesíteni. Ez egyébként rögtön harmadik korszakbeli, de nézzünk majd még egy második korszakbelit is, mert az egyszerűbb lesz. Ez jó lesz nekünk, ami csak 1000 kutatási pontot igényel. Ez a narancsszínű autó. Már 3 darab taliga áll rendelkezésre. Most látszik, hogy sikerült fokozni a termelést, és akkor szerintem itt pedig át fogunk állni a fekete lovasra, csak megvárom, míg ezt a taligát még legyártják. Oké, most fekete lovas. Termelés visszaáll, és akkor meg kell rendelni mindent újra. Rendelés, leadása, sorrend, megerősítés. Jó, tehát automatikusan ez be tudja izzítani. És valószínűleg, hogy majd emögé is hozzá fogunk fűzni egy másik szerelőszalagot, ami azt is fogja jelenteni, hogy kell nekünk egy új épület, ahol az értékesítés majd végbe mehet, de nyilván az még egy idő, mire a fekete lovast legyártják. Igen, a gyártás azt mindig be kell lőni, hogy az egyáltalán elinduljon, mert másképpen nem fog ez működni. A technológiai fára, hogyha ránézünk, akkor itt van. Lehetővé teszi több értékesítési rés létrehozását, vagyis lehetővé teszi azt, hogy több autót adjunk el. Ezt kifejlesztjük, és akkor innentől kezdve már tudunk egy újabb értékesítési zónát létrehozni. Amit mindjárt meg is fogok tenni. Szerintem ide beépítem a következő épületet. Egyébként szerintem nem kell ezt olyan nagyon nagyra tenni. Most ezzel így ezt kiegészítettem, na majd meglátjuk, hogy lehetséges-e elhelyezni, de úgy tűnik, hogy lehetséges. Ide egy eladóhely, illetve ide egy értékesítési pult, és akkor mindjárt ki is választjuk. Itt a gyárnézetben a fekete lovast. Ez már azért egy sokkal nagyobb pénzzel fog járni, 1020 pénzt fogunk érte kapni. Hát, fölveszünk egy 3-as szintű értékesítőt, aki pedig értékesíteni fogja a fekete lovasokat. Közben meg úgyis a taligák már ki fognak menni a divatból, de ezeket már nagyon jól, ütemesen tudjuk gyártani, csak legyen is, aki megveszi. Ó, de szép kis kocsi, hát egy ilyet még magam is elfogadnék.
pedig nem is vezetek, meg nem is vagyok oda az autókért, de lehet, hogy ezen játék által majd meg fogom szeretni. Lehet, hogy majd kell még nekünk még egy sofőr. Hol van a mostani? Aha, nem, az a probléma, hogy nincsen elég parkolóhelyünk. Jó, akkor azt is bővítsük ki. Egy parkolóhely, és talán még egy is elfér. Jó. Sikerült is eladni ezt az első kis $1000 fekete lovast. Már ki is gurult vele az ipse. Még bőszen veszik a taligákat, de ennek hamarosan vége lesz, mert ez már nem fog korszerűnek számítani, viszont itt fejlesztjük ki már az újabb kocsit. És a zenéje is milyen kis hangulatos ennek a játéknak. Hát ugye a zene az nagyon sokat számít szerintem. Ez az értékesítési zóna egyébként tuti túlságosan nagy, majd ezt egy picit vissza lehet venni nyugodtan. Bár a későbbiekben majd lehet mindenféle foteleket, kanapékat elhelyezni, amik kicsit kényelmesebbé fogják tenni a vendégeknek a várakozást. Sikerült új tervrajzot felfedezni. Azt mondja, hogy motor kapacitása 12,8, hengerek száma 1,4, maximális sebesség 160 km. Hát akkor ez elég gyors lenne, és narancsszínű, úgyhogy akkor ez lenne a narancsvillám, de mivel az nem fér ki, ezért akkor rövidítjük, és akkor ez lesz a narvillám. Hát lehet ez ilyen nagy betűvel is, úgyhogy akkor a narvillámot sikeresen fölfedeztük, és jöhet a következő terv. Szerintem legyen meglepetés, egy ilyen kis piros színűt föl fogunk fedezni. Megint el tudtunk adni egy $1000 kocsit, ami azt jelenti, hogy akkor ezt is befűzzük a szalagba, hogy gyorsabban tudjunk értékesíteni. Következő fog akkor történni, megint meg tudjuk osztani. Állomás 1 és állomás 2. Mondjuk a sárvédőig. Ezt megosztjuk, itt pedig fogjuk és berendeljük a cuccokat. Rendelés leadása meg is van, és indulhat a gyártás. Innentől kezdve már sokkal gyorsabban fogjuk tudni gyártani ezeket a fekete csodaautókat is. Mennyi taliga áll itt? Sikerült megint értékesíteni egyet? Olyan ütemben gyártjuk őket, hogy nem elég a parkoló szinte. Ugye az, hogy itt vannak és itt nézelődnek, az még nem jelent semmit, akkor jöhet létre az üzlet, hogyha le tudnak ülni az eladóval, beszélgetni erről, és még akkor sem biztos, mert azt is befolyásolja az eladónak a képessége, hogy végül ténylegesen létrejön-e az üzlet. Nagyobb részt úgy tűnik, hogy már ezt összeszerelik. Gyakorlatilag itt már csak az utómunkák lesznek hátra.
Közben pedig már fejlesztik ki ezt a piros járgányt. A taligánk egyre népszerűbb, de azért lássuk be, hogy az igazán nagy pénz az ezekből van. A fekete lovasokból. És szerintem akkor most jött el a pillanata, hogy pauzáljuk a játékot, és elkezdünk valami újabbat gyártani. Méghozzá elkezdjük a narvillámot gyártani. Ez rögtön meg is van osztva, úgyhogy nem probléma dolog. Sorrend, és leadjuk a rendelést, és akkor innentől kezdve narvillámot fogunk gyártani. Beindítjuk a gyártást, elég csak itt beindítani. És itt pedig még adjátok el a fennmaradó taligákat, amit tudtok. Egyébként lehet gyorsan is értékesíteni, most például az volt a problémája, hogy az eladó az nem volt profi. És akkor erről úgy tudunk gondolkodni, hogy hogyha ezeket mind eladták, akkor utána már a narancsszínű autókat fogjuk értékesíteni. Illetve utána már a kutatásfejlesztésre is pénzt kell költeni. Jelenleg egyébként már 2 energiát veszünk igénybe, mondjuk ez a $4 per hónap, ez abszolút nem para. Még mindig az a problémája, hogy az eladó nem profi, ennek következtében egyre nehezebb ezeket értékesíteni, de most például eladtunk egy ilyen fekete autót, és ha akarnám, akkor egyébként akár gyorsan is el lehetne adni ezeket a taligákat. Itt a gyors eladás, ez $83 eredményezne, gyakorlatilag harmadáron tudnám értékesíteni, ami nem lenne túlságosan szerencsés. Na, kinek kell még taliga? Közben pedig már itt a technológiai fánál gondoljunk akkor az alkalmazottak kényelmére is. Széket és gépészpolcot tudunk ezáltal majd vásárolni nekik. Ez úgy fog működni, hogy akkor most már lesz értelme kijelölni itt egy alkalmazotti zónát. Elég nekik ekkora, és ide le tudjuk rakni a székeket, itt tudják majd magukat kipihenni, hiszen az alkalmazottaknak is van egyfajta fáradékonysága. Mindjárt kész az első narvillám. Közben felfedeztük ezt az új típusú autót, ez olyan szép piros, hogy legyen a neve Piroska, nagymamámat is így hívják úgyis, és nézzünk egy újabb autótervet. Ó, hát ezt nagyon gyorsan ki fogják fejleszteni, ezt a zöld színű autót, mert ez csak 500-ba kerül. Nézzük, akar-e még valaki taligát? Üljetek le. Létrejött a deal, a bolt. Most már innentől kezdve a narancsszínű autókat fogjuk értékesíteni, mert abban lesz a pláne. De még ezt a 2-t adjátok már el. Itt most egy fekete lovast, ezt jó lenne értékesíteni, de ő mondjuk jobb képességű eladó, de úgy tűnik, hogy még nem volt eléggé profi. Ez kicsoda? Ja, ez a Louise, akit el lehetne küldeni egyébként tréningezni, hogy egy kicsikét jobban
tudjon értékesíteni. Mindjárt meg is fogjuk ezt tenni, csak akkor helyette föl kell venni valakit. De most mindegyik ilyen kis rossz képességű. Most nagyon fontos lenne, hogyha el tudnánk adni egy jobb minőségűt. Sikerült is, jó van, sikerült eladni egy fekete lovast. Jó, egyetlen egy darab taligánk maradt. Azt még értékesítsd, és utána a taliga gyártását ki is vezetjük. Innentől kezdve már csak olyan kocsikat fogunk gyártani, amelyek több személyesek. Hát szűken ide is elfér 2 ember, de ez leginkább ilyen egyemberes. Mondjuk ezt egyszer kipróbálnám. Nem szeretek, meg nem is igazán tudok biciklizni, de egy ilyet kipróbálnék. Mi lesz itt akkor, gyerekek? Kéne még nekem ügyfél. Csak az a baj, hogy az eladó az nem profi, viszont ha meg te semmit nem dolgozol, de azért nem dolgozol semmit, mert te majd a fekete lovasokat fogod értékesíteni. Na, még ezt az egy taligát add el, de hogyha nem tudod, akkor én eladom így, és akkor innentől kezdve módosítjuk, és a narvillámot lehet eladni. Hát itt van, már kiadták, cica. Kienged, és akkor így lehet, igen, ez a kienged. 70%-os árést alkalmazunk, itt is 746 pénzt várhatunk tőle, hogyha sikerül eladni. Te tök jó vagy, hogy mindent te próbálsz el értékesíteni, jó, akkor elküldjük edzésre, ami a tréninget fogja jelenteni. Legalábbis azt hiszem, hogy ez a tréninget fogja jelenteni. És ha még egy picivel többet adunk neki, akkor vajon jobban fog-e tudni értékesíteni nekünk. Most viszont 2 is sikerült eladni, ezzel azért eléggé helyreállítottuk a költségvetést, új tervrajzot fedeztünk föl, ez ilyen kis egyszerű, ilyen kis zöld talicska szerűség. Valami miatt a színek azok mindig így megragadnak. Legyen ez a zöld lámpás, már igazából úgy van, hogy lámpás is, meg zöld is, úgyhogy zöld és lámpás is. Amúgy egy családi kocsiról van szó, aminek a maximális sebessége 18 km/h, tehát így igazából, hogy apu-anyu lejusson a Balatonra, az egy időbe kerülne. És akkor válasszunk egy újabb tervet, most már muszáj lesz ezt a 2000-es projektet tolni. Nézzük akkor tovább a dolgokat. Tudunk ilyen gépészeti polcot is lerakni, amely mechanikai eszközöket tartalmaz. Ez meg fogja könnyíteni a munkát. Igazából a kutatások által lehet előbbre jutni, ám ugye azt is meg kell gondolni, mármint a technológiai fa által, amik szintén kutatások, ám ugye azt is meg kell gondolni, hogy miket kutassunk ki. Itt vannak az alapvető dekorációs tárgyak, de talán minket nem is ez lenne, de talán minket nem is ez érdekelne, hanem az, hogy egy picit kellemesebben érezzék magukat az ügyfelek, így akkor többet fognak várakozni, reményeim szerint, tehát a várótermet, hogyha föloldjuk, akkor a kis eladó kanapét fogjuk tudni lerakni, méghozzá ezt itt egyébként az nagyon-nagyon tetszik, hogy nagyon logikus a menürendszere. Tehát tényleg nagyon érthető, nagyon lehet tudni, hogy mi, hol van, és itt még én sem kattingatok félre, ami nagy dolog. Az pedig, hogy tudjunk még értékesíteni, ahhoz az fog kelleni, hogy 2000 pénzt elköltsünk, és tudjunk még egy értékesítési zónát létrehozni.
ez, hogy az eladó nem profi, lehet, hogyha így folytatod, apukám, akkor ki foglak vágni a francba. Itt van nekünk egy 3-as szintű, jó, fölveszem a Paul Williams, és akkor hol van az, aki csak 2-es szintű? Mert akkor annak hello lesz, szépen megszüntetjük a munkaviszonyát, nem megvárjuk, míg visszamegy, és akkor céges bónusz helyett neked viszontlátásra. Te vagy itten. Ez az Anthony Lewis. Jó, akkor neked viszontlátásra. Mert így most már van 2-3 szintű alkalmazottunk, és ők bőven elegendőek is lesznek ahhoz, hogy hatékonyan tudjunk értékesíteni. Megjegyzem egyébként, amióta van lehetőségetek pihenni, mindenki csak lustálkodik, úgyhogy ez nem egy állapot. Nem fogom elvenni a székeket, de biztos, hogy kell még egy szállító, meg még egy mechanikus. És az se baj, hogyha most már a jobb képességűeket vesszük föl. Sofőrből szerintem nem kell még egy. De fokozzuk a termelést, pörögjünk, gyerekek. Tudjátok, kapitalizmus van. Föl kéne húzni legalább egy olyan 5000-re a pénzünket. Viszont most, hogy fölvettük ezt a 2 új embert, így ezáltal azért eléggé jól működik ez a dolog. Most 2 új járgányt is sikerült egymás után kiadni. Bár még mindig az a probléma, hogy az eladó nem profi, de ennél nagyobb szintűt nem fogok tudni produkálni. Pedig nekem most van 2 harmadik szintű eladóm. Igen. 2 harmadik szintű eladóm. És itt lehet edzeni őket. Jó, akkor edzük ezt a Paul Williams-et, aki amúgy is tétlen, és hát ha valami egyéb skillt föl fog tudni venni magára. Az egyáltalán nem ártana. Jó. Most, hogy föl tudtuk pörgetni a termelést, ez már egészen jó. Megint kigurult egy fekete lovas. Nézzük, mit lehet kutatni, milyen technológiai lehetőségek vannak. Növelni lehet a népszerűség növekedési ütemét. Fel lehet oldani a hirdetéseket. Lehet az alkatrészek leselejtezése során növelni a pénz százalékos arányát, illetve itt van az autómentő állomás. Föl lehet oldani a szerelősort is, ez majd hasznos lesz. Itt pedig lehet csökkenteni a városi áramárát. Hát olyan iszonyatosan sok pénzt nem fizetünk, hogy nekem ez megérjen 2000 pénzt. Értékesítési polc, ez viszont jó lehet, növeli a sikeres eladás esélyét. Kényelmi tárgyak, eladó kanapé. Illetve lehetővé teszi további kutatóállomások létrehozását. Jó, csak 100 pénzbe kerül. Kötelező képzés, csökkenti az elavult tervrajz felfedezésének esélyét. Futurisztikus tervet lehet felfedezni. Hát van itt egy pár dolog, amit meg lehet csinálni, illetve feloldja a biztonsági telepítéseket. Biztos, hogy előbb-utóbb arra is kell majd gondolni. Itt az értékesítési polcot lehet majd kifejleszteni. Igazából szerintem gyorsítani kéne a termelést, egyelőre ez lenne a feladat. Itt lehetne még további szállítószalagot összekapcsolni. Jó, akkor most erre áldoztunk 2000 pénzt, és megpróbáljuk a narvillámokat még gyorsabban előállítani. Vagy inkább a fekete lovasokat? Kérdőjel. Egyébként ezt itt ilyen jó ki lehet húzni.
és akkor még lehet ide szerelő állomást rakni. Nézzük, hogyan fog ez kinézni. Aha, tehát akkor most megint be kell ezt igazítani, hogy legyen egy 2-es állomás, 3-as állomás, és akkor az ajtóktól kezdve, de igazából teljesen mindegy, hogy hogyan fog ez kinézni. Jó, most szüneteltetik ideiglenesen ezt a gyártást, mert most újra be kell paraméterezni a dolgokat. Sorrend, megerősítés, rendelés, leadása, rendelés, leadás. Oké, így rendben van, és el is kell indítani. Innentől kezdve elvileg akár több is, mint 2-szeres sebességgel tud ez a dolog működni, és majd a narvillámot is így fogjuk összefűzni. Alapvető minőségjavító eszközöket is lehet, illetve elég sok minden dolgot lehet majd még itt kifejleszteni. Most itt mit csinálnak ezek? Fájtolnak? Ne fájtoljatok, dolgozzatok. És méghozzá minél gyorsabban. Kezetek járjon, ne a szátok. Jó, eladtunk egy újabb narvillámot. És lehet, hogy narvillámnak elég lesz ez a 2 fázisú gyártás. Itt pedig megy a 4-es fázisú gyártás. Rendben van. Akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket. Ez volt a Car Manufacturer Tycoon bemutatása, de hogyha tetszik ez a videó, akkor egy kommenten, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek, és akkor január hónaptól szívesen folytatom a játéknak a bemutatását. Most 2 hétig nem láthattok szerdai szimulációt, hiszen téli szünetre vonul a csatorna, de utána újult erővel januárban folytatódik a gazdasági szimulációs játékok bemutatása. Mindenkinek kellemes karácsonyi készülődést kívánok, találkozunk pénteken a pénteki stratégiákban. Sziasztok!